Sziasztok srácok, Bálint vagyok, és ma PvP-zni fogunk egy új szerverem. És azt is akartam mondani, hogy ma minden kitet kipróbálunk ebben a szerverben, és remélem, hogy tetszeni fog a videó. Vágjunk is bele! Ja van, itt is vagyok, az első kitben. Most nem tudom, hogy miért kaptam meg ezeket, de nem baj, kidobom. És hát ezt most a másik kezembe veszem, és támadjuk is meg az embert. Ja van, úgy látszik, hogy már is kevés élete van. Jó van, meg is lett, győztem is győztem is az első meccsemen, és hát ugorjunk is a másikra, a másik meccsre. Jó van, itt is vagyunk a következő kitben. Ezt a kitet nem annyira ismerem, de játszottam már vele. És hát igen, ebben nagyon szar vagyok, de nem baj. Hát ezt elvesztettük, de nem baj, menjünk is a következőre. Ne is foglalkozzunk vele. Jó van, itt is vagyunk a következőben. Hát ezt se játszom annyira ezt sem játszottam még. De igen. Jó van, le is mérgeztük az emberünket. Jó van. Így jó lesz. Most csak kikriteljük. Jó van. Itt van. Itt van az emberünk. Nagyon kevés HP-ja van. Azt már látom rajta, mert futkorászik el, és most nem. Jó van. Bepókálózom, hogy ott maradjon a helyén. Na, meg is van. És meg is öltük. Jól van. Ezt is megnyertük. Jól van. Itt is vagyunk a következő kitben. Ezt még nagyon régen játszottam egyszer vagy kétszer, és nem annyira szeretem, de ez egy oké kit. Jó van, mindjárt meghalok, de nem baj. Meg is vagyunk. Most ide kéne hozni a healingelő potikat az inventorimba, de alig van időm rá, és ezt el is vesztettük, nem baj. Ne is gondoljunk bele. Menjünk is a következő kitre, ami a SMP kit lesz. Ja, itt is vagyunk. Én nem ismerem ezt a kitet egyáltalán. Szóval ott is van az ember. És úgy látszik, hogy ő nagyon jó. Most ellendőrpörlözök, hogy tudjak healelni.
Ajaj, nagyon kevés életünk van, de megnyertük valahogy. Valahogy megnyertük. Ezt nem tudom, hogy csináltuk, de jól van. Hát ezt megnyertük, úgy látszik. Jó van, a következő lesz a balta, és remélem, hogy ezt is megnyerjük úgy, mint az előzőt. Jó van, itt is vagyunk. Én ezt már játszottam, ezt a kitet, csak még sohasem, csak még, hát igen, és mindegy. Valahogy beszorultam, de jó van, meg is nyertük. Meg is nyertük. Hát ez most nagyon jók vagyunk, de nem vagyok, de most nagyon jók vagyunk, de nem leszek ilyen. Jó van. A következő lesz a buzogány kit. És igen, remélem, hogy ebben is nyerünk. Jó van, itt is vagyunk. Én nem vagyok annyira jó ebben, de azért van tapasztalatom. Itt fog visszateleportálni, tudtam. Jó van. Úgy látszik, nem tud eltalálni az ellenfelünk, de én se tudom, szóval én is béna vagyok. Jó van, egyszer eltalált minket, de ez nem fog minket megállítani attól, hogy nyerünk. Értitek? Ő is nagyon jó, nem azt mondom. Jó van, itt is vagyunk. Visszatértünk. Becsaptam az embert. Most azt nem tudom, hogy hol van. Az meg hogy került oda? Mindegy. Ti látjátok ezt? Ajaj, ez nem jó. Jó van, ott van ott van. Jó van, ez is baj. Jó van, nem baj. Jaj. Ez baj. Ajaj.
Ez nagy baj. Ajaj. Ez nem jó, mert nincsen totemünk. És ez amúgy elég sokáig tart ez a harc. Jó van, amúgy nagyon jó, nagyon jó. Ő nagyon jó. Csak... Ajaj. Ajaj, ajaj, ajaj. Kevés életem vagyunk. De remélem, hogy még meg tudjuk nyerni ezt, vagy valami. De ahhoz már nagyon sok szerencse kell. Ajaj! Hát, ezt elvesztettük, nem baj. Jó van, menjünk is a következőre. Ami a kart PvP lesz. Ezt még nem játszottam, de kipróbálom. Jó van, itt is vagyunk. Az inventorimat még elrendezném. Amíg nem reagál erre az ember. Jó van, most úgy látszik off-call, szóval simán meg is... Jó van, a második toteme is megvan. Most gyorsan eszek egy aranyalmát, mert nagyon kevés életem vagyunk. És innen megpróbálom íjazni, vagy valami. De az úgy látszik nem fog segíteni, akkor most... Most megpróbálom íjazni megint. Jó van, meg is van a toteme, de a mi totemünk is megvan. Most... Jó van. Jó van, a saját totemét... Jó van, most megpróbálom bepókhálózni. Be is pókhálóztam.
Jó van, gyerünk. Jó van, az ő toteme is megvan. És most már nincsen toteme. Szóval most már be kéne pókálózni. Jó van, ez így pont jó, hogy a kaktusz segít nekem. De most beleestünk egy pókálóba, szóval ez nem jó. Ő is beleesett. Most csak kritelni kell. Meg pókálózni. Jó van, bele is esett. Jó van, meg is vagyunk. Ez nem tudom, hogy nyertem meg, és hogy maradtak nálam a cuccai, de meg is nyertük. Most nagyon jók vagyunk, azt nem tudom, hogy meg miért, de most nagyon jók vagyunk, igen. Jó van, menjünk is a következőre, ami lesz az Elite kit. Jó van, itt is vagyunk a kitnél. Ez úgy látszik, hogy ez egy nagyon fura kit, azt látom, de megpróbálom megnyerni. Most bepókálóztam magam, ez nagyon jó, de mindegy. Bepókálózom az ellenfelünket, és kikritelem, megpróbálom. Jó van, kimentem abból a pókálókból, és igen, újra töltődök gyorsan, és bepókálózom. Jó van, most bepókálóztam mind a kettőnket. Csak ő meg nem tudja, hogy kell kimenni. Én tudom. Jó van. Jó van, most felszállok az égbe, és újra töltődök gyorsan, mert nagyon kevés életünk van. Jó van, nagyon kevés életünk van, most újra kell töltődnünk nagyon gyorsan. Jó van, meg is van. Úgy látszik, beleakadt egy pókálóba. Oké. Van még pókáló? Nem. Vagy van még repülő izénk? Nem. Jó van, beleakadt. Jó van, meg is lennénk. Meg is nyertük. Jó van. Hát ez nagyon jó. Most nagyon jók vagyunk, de menjünk is a következő kitre. A Diamond Pot kitre. Jó van, itt is vagyunk a Diamond Potba. Hát ez kb. Ugyanolyan, mint a Netherite Pot, csak gyémántban. Igen, és jó van, én is hílelem magam. Jó van.
Jó van. Újra töltöttem az inventorim. Mi van? Ez egy hacker. Láttátok? Jó van, lehet, hogy egy hacker ellen játszok, de nem baj. Igen, nagyon úgy látszik, hogy egy hacker ellen játszok, mert ti láttátok azt, amit csinált. Na mindegy. Jó van. Ajaj. Jó van, most nincs időm, vagy de. Oké. Újra tudtam hélelődni. Na, az hacker, az biztos, hogy hacker. Az láttátok? Na. Bár lehet, hogy a legrosszabb hacker az egész világon, de nem baj. Jó van. Megvannak a potik. Vagyis hát a jó potik. Jó van, itt az emberünk. Ajaj. Jó van. Jó van, nem baj. Hát ezt elvesztettük, de nem baj. Menjünk is a következőre, ami lesz a no-kit. A no-kit. Úgy értem, igen, értitek. Hogy itt nincsen kitünk, csak a kezünkkel harcolunk. Azt hiszem, úgy van. Jó van, itt is vagyunk, és úgy értem, hogy ez a no-kit. Értitek, mert csak a kezünkkel harcolunk. És úgy látszik, hogy afkol az emberünk, szóval, vagy hát nem. Hogy nincsen semmi hélelőtárgyunk, meg semmi, meg kardunk sincs, meg armorunk, és nyertem. Ez elég rövid volt, és az utolsó előtti lenne a Crystal PvP, amiben nem vagyok annyira jó, de mondhatjuk, hogy egy normális játékos vagyok. Jó van, itt is vagyunk. Gyorsan eszek egy aranyalmát, mert nem akarom, mert értitek. Jaj, ezt nem akartam. Ajaj, igen. Jó, most én spamelem ezt. Ajaj, igen. Jó van. Ott van az ember. Oké. Ajaj, jó van, meg is van. Jó van, hát ezt elvesztettük, nem baj. Jó van, most ez az utolsó kit, a Drain CPVP
kit. Azt nem tudom, hogy milyen kit, de kipróbál. Jó van, itt is vagyunk. Ez kb. Ugyanolyan, mint a Crystal PvP, csak nem tudom, hogy mi a más benne. Ajaj. Ja, már van. Jól van. Amúgy a totemét azt... jaj. Ajaj. Jól van. Ajaj. De nem már. Nem baj. Nem baj. Jól van. Hát ezt elvesztettük az utolsót, de ennyi lenne volna a videó. Remélem, hogy tetszett nektek, és ha tetszett, nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel, és legyen szép napotok. Csá!